A Zala folyó völgyének legcsodálatosabb tájegysége a Zala-Apáti hát vonulata. A település ennek a dombvonulatnak, mint névadója és történelmi tulajdonosa, Zala megye dimbes-dombos arculata, a Zala völgye és a Kis-Balaton egyedi élő- és madárvilága igazi turista csemegének számít. Zala-Apáti első említése egy hamisított oklevélen 1024-ből való, amelyen az apátság megszerezte a települést. Első hiteles említése 1273-as, amikor a helyi apátság a zalavári bencés apátság birtokában volt. Zala-Apáti kulturális életének meghatározó színfoltja a több mint 20 éve működő harmonika zenekar. Muzsikájukkal nem csak a helyi rendezvényeken szórakoztatják az érdeklődőket, nagyon sok felkérésnek tesznek eleget Zala és a környező megyék településeinek rendezvényein, de eljutottak már a határon túlra is, öregbítve szűkebb hazájuk hírnevét. Repertoárjukon szerepelnek különböző zenei korszakok műveinek harmonika átdolgozásai, népdal és magyar nóta csokrok. A kezdetek óta változatlan felállásban 5 fővel működő csoport az elmúlt évben egészült ki egy fiatal muzsikussal. Az együttes céljának tekinti a harmonika zene népszerűsítését, a magyar nóta kincs megőrzését és továbbadását az ifjabb generációk számára. Zala-Apáti egyik legmeghatározóbb és legkülönlegesebb programja a hagyományos farsangi pánkarnevál. A háziasszonyokból álló csapatok büszkén mutatják a szép szalagos fánkokat, ami elmaradhatatlan farsang idején. Nem csak a hagyományos édességekkel találkozhatnak, akik ellátogatnak a megrendezett fánkpartira Zala-Apátiba. A tészta ízében, formájában és méretében sok-sok érdekesség van. A jól ismert szalagos kerekfánk mellett rózsa alakú, kis gömböc, hattyú és virágformájú tésztacsodák kelletik magukat évről évre. A legváltozatosabb alapanyagokat felhasználva készítik el az asszonyok a fánkot. Az igazán kíváncsi érdeklődők a finom étel receptjeit is megtudhatják.
Mindegyik nevezett csapat szépen megterített, díszített asztalra rakja ki a fánkokat. 8-10 félét is készítenek a csapattagok. Az édes fánkok mellett egyre több helyen megjelennek a sós, töltött fánk variációk is. Szalonnával, spenóttal, hússal töltött parti fánkok. A szakmai zsűri nem csupán az ízek alapján értékeli a farsang elengedhetetlen ételeit. Hosszasan elidőznek a szépen terített standoknál. Az ízeken túl a tálalás és a teríték díszítése is pontozásra kerül. A fánkarnevál egyaránt vonza a férfiakat, nőket és a gyerekeket is. Sikerét igazolja, hogy a térség településeiből sokan neveznek a versenyre, és nagyon messziről is érkeznek látogatók a nem mindennapi eseményre. A fánkarneválon minden korosztály jól szórakozhat. Meg lehet kóstolni a finom fánkokat, és a helyszínen színes kulturális program ígér kellemes kikapcsolódást. A helyi hagyományokat őrző fellépőkön túl neves és híres humoristák és énekesek is szórakoztatják a résztvevőket.